Ebből a két üvegből szeretnék csinálni egy hasonló medált, mint ez. Levágom először is, itt bejelöltem magamnak a papíron, hogy 2,5 cm széleset szeretnék, tehát egy ekkora medálra lenne szükségem. Elrajzolom, és az üvegvágó segítségével bekarcolom az üveget. Hallani a hangján is, és egyszerűen le lehet így törni könnyedén. Megvan a piros üvegem. Most ezeket a csillogó fényes kis háromszögeket szeretném ebből az üvegből megcsinálni. Ennek az üvegnek rücskös a felülete, tehát a másik oldalán vágom majd el. Most elég nekem egy kisebb szélesség is, mivel nem akarom, hogy végig az egész felületén legyen. Ez már valószínűleg egy kicsit nehezebb lesz eltörni. Itt használhatok fogót. Igen, ez egy kicsit keményebb ez az üveg már. Most úgy vágok belőle egy hasonló háromszögeket, vágok először is egy négyzetet, és azt szétvágom két háromszögre. Kisebb daraboknál érdemes fogót használni. Így. És ezt fogom majd ide rakni. Mivel ez egy kicsit rövidebb ez az üveg, szerintem erre ez a 2-3 szög elég is lesz. Ha ezzel meg vagyok, megtisztítom el a piros üveg felületét. Egy egyszerű ablaktisztítóval, papír segítségével letörlöm, és a ragasztóval beragasztózzuk ezeket a kis háromszög formáinkat. Nem kell túl sok ragasztó rá, elég, hogyha csak megfogja. Elég egy pöttyöt is nyomnunk a közepére, csak hogy ne mozduljanak el, addig még berakjuk őket a kemencébe. És elhelyezzük nekünk tetsző módon. És kész. Rárakjuk egy ilyen üvegeket, rárakom egy ilyen választólapra, és berakom a kemencébe. Rárakom a fedelét, passzosan. Berakom, és 12 percre beállítom. Közepes hőfokon.